Jaj, visszük a gyerekeket. De várjál, még kaját be se pakoltuk. Mit most fogok tenni az autóra? Mit raksz az autóra? Nézd meg, Peti! Na, csukd be, Peti, csukd be! Bazd meg. Keresek FM-et. FM. Fortnite-ot. Csak nem! Hogyha karambolozzal, akkor mi vezetünk. Úristen. Még. Még. Leső Chill, a legjobb pilóta. Szerinted mennyi idő? El vagy Mennyi időt kell még? Mennyi időt kell még várni, hogy bemenjünk valamibe? Nem sokára. Hát vagy olyan. Mi van? Nem tudom. Hoppá. Húzom a shotgun, nincsen, nem kell. Bomba. Gyertek se! Fejbe váltatok vele valaki? Léci! Bolyojojoj! Szabi! Bolyojoj! Az ott ki a... Ja? Nem, mindegy. Nem jó. Hogyha karambolozzal, akkor mi vezetünk. Mennyi időt kell még várni, hogy bemenjünk valamibe? Leső Chill, a legjobb pilóta. Oké, én vezetek. Kiesett minden! Tök mindegy. Mi össze shotgun? Nem, itt van nálam. Nem, ott van hátul. Leti, Állj már gratulálok. meg. Szarom le. Gratulálok. Hagyjuk. És van már bét. Nem tudom. Jó, én meg Tisó, mindjárt hogy Az jó. pattingatod? De ne! Mi Megdobom. csinálsz? Meg... Ki az Menni massa. ölő.